Még 2-t. Hopp. Jók vagyunk. Jó, még 2 csapás, légy szíves. Hopp. Hopp, 2-t. Hopp. Jó. Az oldalszél. Az tényleg ide fogja fújni. Hátsó 6-21-el 2-t. 1. 2. Ez az. Elől a lapát. Elől. Még evesz, hátsó 6, gyerünk, 2-t. Rajt! 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, gyerünk, tovább, nyújtod, hosszan, gyerünk, ez az, nagyon jó, gyerünk! Ez az, gyerünk, előd vele, hopp! Szépen, hosszan, gyerünk! Nyújj előre! Keményen! Húzás elejéig fog meg! Gyerünk! Hopp! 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 Nagyon jó, gyerünk! Ez az, bírod! Hosszan, gyerünk! Lelevőzöl! Tolod lábbal, gyerünk! Hopp! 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 Ez az, gyerünk! Nyomod, gyerünk! Szépen, hosszan, gyerünk! Ez az, gyerünk! Nagyon egyben van az egész, gyerünk! Hosszan, elő! Gyerünk! Na még, keményen! Indítasz, gyerünk! Hopp! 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 Ez az! Hosszan elő! Gyerünk! Nyomod neki! Gyerünk! Hosszan! Ez az! Gyerünk! Elezzél! Húzd már el innen! Gyerünk! 2, 1 és rajt! Gyerünk! Hopp! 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 Gyerünk! Ez az! Kemények vagytok! Gyerünk! Erőd vele! Hosszan! Gyerünk! Ez az! Ez az! Szuper! Gyerünk! Gyerünk! Ez az! Megy a hajó! Gyerünk! Tolod! Lábbal! Gyerünk! Ez az! Ez az! Menjünk tovább! Na még! Gyerünk! Gyerünk! Gyerünk keményen! Ez az! Ez az! Most kell menni, gyerekek! Gyerünk! Hosszan bele! Erőt bele az elejébe! Gyerünk! Gyerünk! Indítsd el! 200 méter! Gyerünk! Hopp!
Szabad, itt a vége! Gyerünk! Na vég, gyerünk! Indítsd meg! 2, 1, rajt! Gyerünk! Erőt vele! Na vég! Gyerünk! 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 Hosszan! Gyerünk! Na vég! Gyerünk! Szép volt, gyerekek! Elcsal a víz, gyerekek. Tudod, milyen csúsz le a kormány? Ahogy fölérsz a hullámra, eltolja a hajó órát. Nem tudsz mit csinálni. Ha ott tartom, fékezem folyamatosan. Elől a lapát, evezzük ki magunkból. Hopp! Szépen hosszan nyújts ki magad. És akkor itt 13-assal a Kesing csapata szép volt, jó volt. És kérlek benneteket, hogy segítsetek gyorsan kiemelni a hajókat. Jönnek a többiek is, 9-essel a napsárkányok, 4-essel, a hídlagon, nagyon-nagyon szép volt. Mindenkit kérjük, hogy segítsen gyorsan kiemelni a hajót, és menjetek tovább egészen messzire, ahol a hajókat ki tudjátok emelni. 5-össel a balatoniak, 6-ossal pedig a kolónia csapata. Szép volt, nagyon jó futam volt, köszönjük nektek ezt az 1000 métert, és kérjük benneteket, segítsetek kiemelni a hajókat a vízből. Félőset ne nézzenek a tó túlsó partja felé, de hát ki van itt félős, hölgyök, sárkányosokról egyszer, 10-esen és 12-esen érkezik ide a patósárkányok és a Szeged csapata. Remek volt Szeged, remek volt patósárkányok, nagy Marizsa, jól csináltátok, kérem nevezzetek tovább, hogy a hajókat ki tudjuk emelni a vízből. Segítsetek benne, kérlek szépen, hogy minél előbb a hajók kikerüljenek, gyorsan rakjuk föl őket a hontára, aztán eredményhirdetés. 7-essel a Hold-Duna csapata. Remek versenyt tudhatok is a hátatok mögött. 1000 méteren. Kérem a sárkányai csapatokat, segítsenek kiemelni a szervezőknek a hajókat. Rakjuk föl gyorsan a hontára őket. Köszönöm szépen a segítséget. Még mielőtt a vihar becsapna ránk, gyorsan emeljük ki a hajókat. Nagyon megköszönjük, hogy az 1000 méter után kicsit segítetek is. Fékezd le a hajót! Figyelj a jobb oldalon, kezedre!